mester összecsattantja két tenyerét. Hallod ezt? Így csattan két tenyér. Most mondd meg nekem, hogy csattan egy tenyér. A tanítvány roppant természetesen, nem tudja ezt megmondani. A mester elküldi, hogy meditáljon róla. A tanítvány szegény meditál, amíg kitalál valamilyen választ, persze abszurd választ az abszurd kérdésre. A mester nem fogadja el a választ, esetleg megüti a tanítványt a légcsapóval, és visszaküldi meditálni. Néhány nap múlva a tanítvány visszamerészkedik egy újabb válasszal, persze azt se fogadják el, és ez így megy egy darabig. Amikor a tanítvány agya már végképp tótágast áll a logika könyörtelen száműzésétől és a monoton meditációs technikától, a légcsapó egy jól irányzott ütésére hirtelen eléri a szatorit, megvilágosodik. Ez a zen történetét Buddha első tanítványaira viszik vissza. Állítólag a 28. nemzedéket képviselte az a Bodhidharma, aki Krisztus után 520-ban érkezett Kínába. A császár eldicsekedett neki buddhista buzgóságával. Templomokat és kolostorokat építettem, lemásoltattam Buddha szent iratait. Nos, milyen érdemeim vannak? A Zordon indiai bölcs válasza ez volt. Semmiféle érdemed nincs, felség. A császár újból próbálkozott. Mi a buddhizmus alapelve? Bodhidharma így felelt. Egy hatalmas üresség. Akkor ki áll most előttem? Kérdezte a kétségbe esett császár. Fogalmam sincs, felelte a bölcs. Úgy látszik, ezek a merő tagadásból álló válaszok nagyon mély bölcsesség benyomását keltették, mert Bodhidharma tanítása, kínai nevén Chan, japán nevén Zen, ezután hatalmas méretekben elterjedt. Főképpen Japánban. Ma is a legfontosabb japán szellemi irányzatok közé tartozik. A japán kultúrát nem is lehet megérteni a zen nélkül, annyira átjárta ennek a szellemi iskolának a szemlélete. Mióta a nyugati kultúrában divatba jöttek a keleti meditációs technikák, a zen is elterjedt nálunk. A jezsuita Enomiya Lassalle atya a zent keresztény szempontból is pozitívan értékeli és használhatónak tartja. Ez az értékelés olyan mértékben polgárjogot nyert, hogy ma már előfordul, hogy teológiai karokon a katolikus lelkiségek között tanítják a zen. A keresztény zen egy tanulmány szerint megérdemli a test imája, a szellem téridőbeli formája neveket, és egyik útja a Szent Ignáztól hangsúlyozott belső megismerésnek, amely szükséges ahhoz, hogy magunkévá tegyük az evangélium misztériumait. Az eredeti, mondjuk talán így buddhista zen egyrészt a megvilágosodásnak vagy lényegszemléletnek nevezett elváltozott tudatállapot megszerzésének üzemi technológiája, amely zen ülésekből, ez zazennek nevezik, és a mesterrel való beszélgetésekből áll, másrészt pedig az ehhez kapcsolódó gondolatvilág. Lássuk, mit üzen a zazen üzem. Mi voltaképpen a zen tartalma? A zazen szigorúan meghatározott testtartásból és logikus gondolkodás helyett az intuitív szemléletre való törekvésből áll. Keresztbe vetett lábbal kell ülni, a lábfejeket az ellentétes combra feszítve, ez a lótuszülés, a felső testet szálegyenesen tartani, szabályozott hasi légzéssel lélegezni, a kezeket az ölben tartani meghatározott szabály szerint, és közben a tekintetet mozdulatlanul a padló vagy a fal egy pontjára szegezni. Idézek itten Enomiya Lassalle atya ismertetőjéből, köldökünk és orrunk hegye függőleges irányban
egy vonalba kerül, miközben állunkat lefelé feszítjük, és nyitott szemmel körülbelül 90-100 cm távolságra a padlóra nézünk, idézet bezárva. Közben, legalábbis ez az egyik, számoljuk a ki- és belégzéseket. Idézek egy másik zen könyvből, kezdők esetében létezik egy olyan módszer, amelyben a lélegzetvételüket számolják, és így távolítják el a tompa és szórakozott gondolatokat. Később már, itt bezártam az idézetet, később már számolás nélkül is sikerül semmire sem gondolnunk. Ismét Enomiától idézek, már nem szabad semmi mással foglalkoznunk, és mindig csak a semmit kell egyre beljebb nyomni. Aki ezt következetesen csinálja, egyszer csak bejut a legmélyebb szintre. Mihelyt megérintjük a legmélyebb tudatot, fellobban a szikra, és az a megvilágosodás. Idézet bezárva. Ez a szatori, a nagy változás, a lét intuitív megragadása. Egy másik zenkönyvből idézek, egy Herigel nevű német szerzőtől, a növendék teste remeg, kiveri a verejték, ez mutatja hirtelen változást, de ez egyben boldogító esemény is. Hirtelen eszébe jut, amit hiába keresett. Világosan lát ott, ahol eddig mindent zűrzavarosnak érzett, látja az erdőt a fáktól, mintha hályok hullana le szeméről, úgy érzi, megváltották. Villámszerű ez az esemény, de hatása annál tartósabb. Eddig az idézet. Közben a zenmester is segít egyre beljebb nyomni a semmit a beszélgetések mellett, leggyakrabban az úgynevezett koanokkal. A koan olyan szó vagy mondat, amely segít kilépni a lépésről lépésre haladó diszkurzív gondolkodásból, mint egy leállítja bennünk a logikus gondolatmenet folyamát. Logikai szempontból a koan gyakran teljesen értelmetlen, vagy legalábbis annak látszik. Ilyen koan a hogy csattan egy tenyér kérdés is. Vagy ilyen koan a következő, milyen a születésed előtti igazi arcod, olyankor, ha elméd már túljár jón és rosszon. Amikor a megvilágosodás létrejött, a meditáló felszabadult arra, hogy önmagát és az egész létezést egyetlen intuitív aktusban, mint egységet ragadja meg, túl minden kettősségen és ellentéten. Még azon a logikai ellentéten is, hogy elértem a megvilágosodást, vagy nem értem el a megvilágosodást. A keleti gondolkodók ezt az egységet bizonyítéknak tartják arra, hogy az ő monista világnézetük helyes. A teljes valóság egy. Itt nyomatékkal meg kell jegyezni, hogy a zen nem vallás. Nem is akar vallás lenni, inkább a buddhává válás gyakorlata és elmélete. Ezért állítja Enomiya Lassalle atya, hogy a zen elszakítható a monista filozófiától, és összefér a keresztény hittel is. Ő a zen pszichotechnológiáját úgy alkalmazza, hogy a meditálónak Isten a koanja, a megvilágosodás pedig természetes eszköz az összeszedettségre, amely a keresztény imádsághoz is szükséges. Nem tartja a zen misztikát, keresztény értelemben vett belénk öntött misztikának, amely kizárólag a Szentlélek ajándéka lehet, és nem az imádkozó erőfeszítésének eredménye, hanem olyan természetes szemlélődésnek, vagy szerzett szemlélődésnek tekinti a zent, amely jó előkészület a szorosan vett misztikához, a belénk öntött szemlélődéshez. Nem csoda, hogy sokan elfogadják Enomiya atya érvelését, és minden további nélkül átvihetőnek tartják a gyakorlatba a keresztény zent. Amikor ezzel szemben fenntartásaimat hangoztatom, nem egyszerűen azért teszem, mert a zen nem keresztény dolog, a bölcsesség nem a kereszténység privilégiuma,
A katolikus egyház a nem keresztény vallásokból sem utasít el semmit, ami igaz és szent. Az aszketikus fegyelemből, az őszinte keresésből, a meditációban tanúsított kitartásból, a hétköznapi ambíciók hiúság vásárának bátor meghaladásából, ami az ember megvalósul, mi is tanulhatunk. Tisztelen Enumia Lassalle atya bátorságát is, aki ezt megkísérelte már a II. Vatikáni zsinat előtt, és úgy igyekszik végrehajtani, hogy közben állandóan tekintettel van a keresztény hit épségére. Úgy gondolom azonban, hogy ez nem sikerült egészen neki, mert vannak az ember olyan mozzanatok, amelyek nézetem szerint nem vihetők át a kereszténységbe úgy, hogy annak lényege ne sérüljön. Ezek nélkül pedig a zen már nem mondható zennek többé. Ezért szemben számos katolikus teológus véleményével azt állítom, hogy Enomia nem volt elég kritikus, és a sajátos értelemben vett keresztény zen lehetetlen. A zen tarthatatlan mozzanatai közül első és nagyon alapvető az értelem ellenesség. A diszkurzív logika tűzzel vassal történő írtása ellenkezik azzal az igennel, amit a keresztény hit Isten ajándékára, a rációra, a következtető értelemre mond. A zen azt kívánja, hogy a dolgokat viszonyítás nélkül önmagukban éljük meg. Mondhatjuk dorong, hó, vadkacsák, de nem mondhatjuk ez dorong, ez hó, ezek vadkacsák. Ezzel ugyanis széttagoljuk a szemlélt tárgy és a szemlélő én ős eredeti egységét. Ugyanúgy és ugyanezért nem mondhatjuk az ellenkezőjét sem. Ez nem dorong, ez nem hó, ezek nem vadkacsák. Vagyis olyan lényeg szemléletre törekszünk, amely túl van az igen és a nem ellentétén. De bocsánatot kérek, én nem akarok túl lenni az igen és a nem ellentétén. Éppen ez az ellentét alkotja a gondolkodás alapját. Az ellentmondás logikai alapelvén nyugszik az egész emberi igazságkeresés. Ha ezt megsemmisítjük, emberségünk alapértéke semmisül meg, az állásfoglalás képessége. Vajon, kérdezi méltatlankodva Pál apostol a II. Korintusi levél első fejezet 17. versében, vajon nálam az igen, igen, egyben nem, nem is? Az igen és nem ellentéte nélkül megsemmisül az erkölcsi rend is, amit a már idézett Koan ki is mond. Milyen a születésed előtti igazi arcod, olyankor, ha elméd már túljár jón és rosszon. A keresztény nem akar túljárni a jón és rosszon. A köztük lévő különbséget nem meghaladni akarja, hanem a rossz megsemmisítésével kívánja legyőzni. Ha a lélekkel megölitek a test cselekedeteit, élni fogtok. Olvassuk a római levél 8. fejezetének 13. versében. Meghaladni is más, megölni is más. Ha meghaladlak, fönn vagyok az emeleten, mi alatt te a földszinten vígan ficánkolsz. Ha megöllek, véredben fetrengsz a parketten, mi alatt villogtatom fölötted győztes fegyveremet. Mi a rosszat megölni akarjuk. Nem adhatjuk föl az igaz és a nem igaz ellentétét, mint ahogy a jó és rossz ellentétét sem. Józan eszünket, értékítéleteinket nem szabad eladnunk egy tál lencséért. A lelki ember mindent megítél, olvassuk az első korintusi levél 2. fejezet 15. versében. Az ezzel ellentétes út nem keresztény út. Azért, bocsánat, hogy egy kicsit komolytalan leszek, de az motoszkál bennem, hogy amennyiben egy zenmester megkérdezi tőlem, hogy csattan egy tenyér, nem vonulok vissza meditálni a józanésszel ellentétes kérdésről, hanem megadom a teljesen szabatos,
pofon egyszerű válasz, egy hatalmas pofont az emmesternek. Mindjárt tudni fogja, hogy csattan egy tenyér. Miután ezt elsütöttem, őszintén és sietve bocsánatot kérek, természetesen nem gondoltam komolyan, de ezt a csattanós poént lehetetlen volt kihagyni. Tisztelem az emmestereket, ha nem is értek egyet velük, és eszem ágában sincs bárkit is bántalmazni, de kifejezésre akartam juttatni, hogy a diskurzív logika kiírtását nem valami magasabb rendű dolognak tartom, ellenkezőleg az emberi méltóság lealacsonyításának. Mondhatja valaki erre, jó, elhagyjuk az értelmetlen koanokat, megőrizzük értelmünk ítélő képességét, a keresztény zenben Isten a koan, ez ellen senkinek sem lehet kifogása. Nincs is. De annál komolyabb kifogásom van a zazen üzem technológiája ellen. Merev tartással egy pontra nézni és közben számolni. Nem ismerős ez valahonnan? Hasonló autohipnotikus technikával kezdődtek az agykontroll gyakorlatok is, amelyekről már beszéltem. A zen meditáció ugyan sokkal nemesebb és bölcsebb valami a zavaros elméleteken nyugvó agykontrollnál, de ezen a ponton egy szintre kerül vele. Az autohipnózis valóban leállítja a diskurzív gondolkodást, de ezzel megfosztja az elmét az értelmi kontrolltól és kiszolgáltatja a gonosz szellemeknek. Ezt mondtam akkor is, amikor először beszéltem az elváltozott tudatállapotról, és ezt mondom most is. És hogy ez reális, arra magának, Enomiának a könyvéből hozom az igazolást, mert a szellemek megjelennek. A haladó zen tanítvány különös dolgokat tapasztal. Idézett Enomiától, az ember például nyitott szemmel alakokat lát. Egy szerzetes ebben az állapotban azt látta, hogy minden buddhista szent körmenetben elvonul előtte. Látomása olyan intenzív volt, hogy nem tudott tőle szabadulni. Végül beugrott egy nagy víztartályba, de a körmenet látomása ekkor sem szűnt meg. Felléphetnek más jelenések is, például vadállatok, amelyek fenyegetően szembenéznek velünk. Szerzetes ismerősöm, még mindig az idézetet olvasom, szerzetes ismerősöm nagy rámeredő szemeket és hasonlókat látott. Megesik, hogy az ember hangokat hall, és pedig olyan tisztán, hogy akaratlanul is abba az irányba fordul, ahonnan a hangokat véli. Vannak kevésbé élénk látomások is, ez még mindig az idézet. Velem megtörtént, mondja Enomi atya, hogy azt éreztem, mintha oda lennék kötve ahhoz a ponthoz, amit néztem. Azután úgy tűnt, mintha sötét árnyak suhantak volna el a szemem előtt. Lila foltokat és szikrákat láttam, amelyek szétpattantak, mint valami tűzijáték. Mindez többször is megismétlődött. Itt zárom az idézetet. Ez az állapot a makio, a szellemek világa. Nem makio, ahogy Enomi könyvének magyar kiadásában írva van. Nincs benne i hang. Makio az egy japán női név. Makio, a szellemek világa. Enomi atya gyanútlanul azt gondolja, hogy ez a pszichológiai extázisnak nevezett jelenség csak a tudatalattiból ered. Nincs szellemi háttere. Ám a különös jelenségek ezzel nem érnek véget. Nehezebb megérteni Enomi atya gyanútlanságát a következőkben. Ismét idézek. Az ember képessé válik rá, hogy emberfeletti dolgokat vigyen véghez. E jelenségeket jól ismerjük az indiai jógából. Most közbeszólok, a meditáló lebegni képes például, vagy tárgyakat mozgatni távolból, és hasonló jelenségeket előidézni. Folytatom az idézetet. Ezek csak akkor következnek be, ha magunk is akarjuk. Régebben gyakran éltek ezekkel az erőkkel, ma azonban a zen a természetfeletti képességek alkalmazását elutasítja. Ismét közbeszólok, inkább természet kívülinek kell nevezni ezeket a képességeket. Folytatom az idézetet. Dogen, egy régi mester 1200-tól 1253-ig élt,
a Szotó szekta megalapítója Japánban, teljes meggyőződéssel hirdette, hogy a zazen csak a megvilágosodás útja lehet. Persze még ma is találkozunk Japánban olyanokkal, akik e mágikus erőkhöz folyamodnak. Itt az idézet vége. Itt vagyunk a mágiánál. Enomiya atya a mágikus jelenségeket úgy értelmezi, hogy egyesülünk a kozmikus erőkkel. Bizonyos értelemben ez így is van, csak hogy a természetkívüli jelenségek nem a természet erői alapján mennek végbe, működő mágiáról van szó. Ezek mögött perverz numinózum áll, fejedelemségek és hatalmasságok, a sötétség világának kormányzói, a gonoszságnak az ég magasságaiban lévő szellemei, ahogy az Efezusi Levél 6. fejezetének 12. verse mondja. Nem a paradicsomban élünk. A teremtés hiába valóságnak van alávetve. Római Levél 8. fejezet 20. vers. A levegőben uralkodó fejedelem, ahogy az Efezusi Levél 2. fejezet 2. verse mondja, a sátán. A racionalizmus által befolyásolt 20. századi teológia, s láthatóan Enomiya atya maga is, hajlamos erről megfeledkezni. Hasonló hibába esik, mint José Silva, amikor azt bizonygatja, hogy az agykontroll útján nem lehet ártó intelligenciákkal kapcsolatba kerülni. Nagyon is lehet. A mágikus teljesítmények mögött éppenséggel a sátán és angyalai állnak. A víziók és természetkívüli jelenségek föllépése a zen meditáció 2. fokán egyértelmű szellemi kontextusba helyezi a 3. fokozatot is, a megvilágosodást. A megvilágosodás nem pusztán az értelem intuitív erejének koncentrációja, hanem olyan elváltozott tudatállapot, amelyben az ember erőteljesen és mélyen, de hamisan látja a valóságot. Az én egysége a nem énnel, a nagy én, amely az univerzummal azonos, a mindent egynek mutató monizmus, hamis világnézet. Nem egyszerűen azért, mert Isten túlesik a horizontján, ez természetes, hanem mert a létező és érvényes különbségek megszüntetésével megfosztja az embert attól, hogy tovább lépjen Isten felé, sőt attól is, hogy különbséget tegyen jó és rossz között. A megvilágosodott személy öntörvényű, önmagának elégséges, hamis univerzumba lép, amelyben ennek a világnak az istene, 2. Korintus levél 4. fejezet 4. vers, a hazugság atya, János evangélium 8. fejezet 44. vers, az Úr. Az a tény, hogy a megvilágosodás váratlanul ajándékszerűen következik be, hogy a szatoriban részesült személy, mint idéztem, úgy érzi megváltották, és egyúttal a teremtőre való utalás a teremtésből, mint egy eltűnik, arra utal, hogy a zenüzem nem más, mint a keresztény misztika démoni utánzata. Természetesen a keresztény zen gyakorlói megőrizhetik keresztény hitüket, mint Enomiya atya maga is tette. Nem szükségképpen teszik magukévá a monista világképet, de ez nem jelenti azt, hogy semmilyen démoni befolyás nem éri őket. Az ártalmak különfélék lehetnek, erről kevés az információm, egy azonban bizonyos, a keresztény nem teheti meg, hogy autohipnózissal készüljön az Istennel való találkozásra. Ennek veszélyeiről Avilai Szent Teréz nagyon világosan beszél. Az összeszedettség imája, más szóval szerzett szemlélődés, vagy kevésbé helyes kifejezéssel természetes szemlélődés, amelyről Teréz tanít, messze menően nem azt jelenti, hogy a semmit nyomjuk egyre beljebb, hanem azt, hogy a diszkurzív gondolkodás megpihen. Lelassul, megnyugszik, de nincs megkötve. A logika nincs lehetetlenné téve. Nem kerülünk elváltozott tudatállapotba. Az értelem kontrollja nem szűnik meg. Ez ég és föld különbség a zen mindhárom fokozatával szemben. S ha Isten megragad bennünket, mint sasa zsákmányt,
ha tűz lobban csontjainkban, mint Jeremiásnak, ha lángolni kezd a szívünk, mint az Emmauszi tanítványoknak, egy szóval, ha beáll a belénk öntött szemlélődés jelensége, az már valóban leállítja kisebb vagy nagyobb mértékben a diskurzív gondolkodást, és intuitív lényeg megragadással helyettesíti, de ezért az elváltozott tudatállapotért már a mindenható szeretet és bölcsesség viseli a teljes garanciát. Csak hogy ez nem állítható elő üzemi technológiával. Ezt a szintet semmilyen manipuláció nem képes elérni. Isten létformája az önajándékozás, a keresztény létforma az önmagát ajándékozó Isten befogadása.